Hello emberi lények, itt egyetlen igaz királynőtök Puding, és végre vannak saját cuki mintás termékeim, szóval ha gondoljátok, nézzétek meg, link a leírásban, de most már mentem, hogy elkezdődjön a videó. Ha végre nincsen 40 fok. Úristen, az ott nem a Fruzsi észre ne vegyen. Szia Attila, mi a Szia helyzet? Fruzsi! Ezer éve nem láttam. Jaj, nagyon örök, hogy összefutunk veled, legalább minden oké. Minden oké velem is, majd valamikor találkozunk. Igen, mindenképpen. Most jöttek nagyon egy találkozóra, nagyon fontos találkozó, de majd beszélünk akkor, jó, oké, na, Oké, szia. hello. Soha nem beszélünk. Utálom őt.